Látogassatok el velünk a Csók Bistróba, amit az ikonikus lépcsője miatt már biztosan láttatok korábban. Maga a bistró a Habházban található, ami együtt habcsókot tesz ki, és itt a gasztronómia és a művészet találkozik. A fenti felhőtérben, illetve lent is ingyenes kiállítások vannak, ahol kiemelkedő művészek alkotásait van lehetőség megtekinteni. A bistrónak van egy nagyon kellemes terasza is, amiről a kilátás az Andrássy út. A hely daytime dining koncepciója miatt egész nap lehetőség van reggeli, brunch vagy ebéd jellegű fogásokat is választani. Úgyhogy mi a főételek előtt megettünk egy isteni ex-benediktet. A nővérem ezt a meseszépen tálalt paprikás csirkét választotta. Én pedig, hogy biztosan mindennek maradjon hely, egy picikét könnyebb fogást választottam, ami egy cézár saláta volt kecskesajttal. És őszintén mi már itt teljesen jól laktunk, viszont ezeknek a desszerteknek nem lehetett nemet mondani. Kettőt is kiválasztottunk, az egyik ez a mennyei csokoládéfelhő volt. Viszont hogyha valahol meglátok valami pisztáciásat, akkor azt biztosan nem tudom otthagyni. És milyen jól is tettem, ugyanis ez volt az, ami nálam mindent vitt. Mellesleg a bistró nemrég virágba borult a tavasz a télben koncepció jegyében. Szóval, hogyha tehetitek, akkor a közeljövőben mindenképp látogassátok meg.